Megmutatom neked az egyetemi boltot. Igen. Nagyon jó pulóverek vannak. Nekem is van világos kék, van sötétkék, meg kaptam fehéret, de azt most nem látom egyébként. Látom, hogy jó minőségű kis pulcsik ezek. Javaslom egyébként neked is. Amíg Akár zipzáros, vihetsz olyan egyébként nincsen? a fiadnak is. Hát lehet, hogy van. Ez a zöld. Mert igazából az egyetem színe a zöld és a sárga. Mint ahogy láttam ott azon a kis kitűzőn a zöld arany, az a Debreceni Egyetem. Itt minden arannyá válik a kezünkben, innováció. És nézzük meg az egyetemi sportklubnak a pulóvereit. Különböző sportágakban képviselteti magát az egyetem, és nagyon jó eredményeket érnek el. És itt pedig a fekete-fehér a színük. Itt látszik egyébként, ugye 100 éves a DEA, 100 éves volt 2019-ben. Meg az egyetemi jelkép a mókuska. Meg van miért? maci. Azt nem tudom, miért a mókus. Azért, mert itt a nagy erdőn vagyunk, és nagyon sok Tele van mókus van. mókussal. Ez egy nagyon jó ötlet amúgy. Így Nektek nincsen? Nincs. Ez, Hát ez egy jó vannak kezdeményezés. különböző kellékek ugye az egyetemnek a címerével, de ennyi sok mindent azt még nem tudok róla. Ez az egyetemnek a címere. Megmutatom. Ugye a zöld-sárga itt is látszik. Igen, jó pofa nagyon. Ez egyébként nagyon jó. Ezeket a... Úgyhogy én venni fogok fekete pólót. Ez nagyon jó, le is van árazva. Használják a diákok ezeket? Persze. Persze, van a UD, ahol mindenki ilyenbe van. Ez egy női szempontból is nagyon hatékony összetalálkozás, nem csak szakmai szempontból, inspiratív. Én feltétlenül azt gondolom, hogy a barátság az azért is működik, hiszen amikor mi összetalálkozunk, akkor természetesen a tudományról is beszélgetünk, de előtérbe kerülnek azok az úgynevezett nőket érdeklő dolgok, mint a divat, a szép ruhák, a jó kozmetikumok, és akkor a kozmetikumokon keresztül érintkezik a tudomány, illetve ez a női barátság, hiszen innen indult a kozmetikumfejlesztés, és a kozmetikumfejlesztéshez kapcsolódóan pedig már gondolkozunk abban, hogy egy közös brandet alakítsunk ki, illetve adott esetben közös gyógynövényeket tartalmazó élelmiszereket is, akár édességeket is előállítsunk. Egyenlő arányban vannak ebben a gyümölcsök. De ugye azért az ibolyának azért van egy karakteres illata, íze is egyébként. Én az idén ettem először ibolyafagyit, isteni film. És ugye nyilván cukrot ehhez nem annyit használtam, ami a habcsókban van. A többi az ugye mézzel van édesítve, akácmézzel. Akkor kóstoljunk bele. Én beleharapok így. Nyugodtan. Jó. Krém az zseniális szerintem. Hát Nagyon-nagyon ilyenkor finom. törekedünk arra is, hogy egy Annyira zárófogás, passzolnak a hogy ne legyen gejédes, mert az, van, aki szereti egyébként, de az egyen egy baklavát, mert az éd. De most... De itt igazából az ízre mentünk. Ibolyás mézzel. Egy sikeres nő mögött kell, hogy legyen valami fajta stabil háttér. Kezdjük veled, Anna-Mari, hogy nálad is van, megvan szerencsére, igen, van. Pont idén voltunk 25 éves házasok a férjemmel augusztusban, igen. Gratulálok! Köszönöm szépen. És tényleg, hát ő a kezdetektől mellettem állt, persze szüleim is, anyósom is, tehát nálunk mindenki, az egész család, főleg amikor kisebbek voltak a gyerekek. Két gyermekünk van, fiam már egyetemre jár, kislányom pedig gimnazista. És mit szólnak a gyógynövényes vonalhoz? Tudnak vele azonosulni valamilyen szinten? Szeretik, mivel hogy otthon is csak erről hallanak, ők is ismerik a latin neveket. De nincs az, hogy így legyintenek, hogy jó anya, már megint. Hát lehet, hogy a hátam mögött, de még így nem mondták, mert látják, hogy én nagyon lelkes vagyok, és akkor biztos nem akarnak megbántani, és akkor azt mondják, hogy ez tetszik nekik, úgyhogy tanulgatják a latin neveket ők is, és meg a sündisznót is, ezeket a kis vicces történeteket szeretik, és akkor így
így ez benne van a családban, és erről gyakran beszélünk. Egyik kedvenc írónőm, és a régi módi történet az egyik kedvenc regényem, a másik az az ajtó, ami pont ott van a kezében. És ott vannak a macskák is, igen. És hát a régi módi történetből persze az a rész tetszik a legjobban, amikor le van írva, hogy az édesanyja rokonsága között voltak olyan lányok, akik a nagyváradi tanítóképzőbe jártak, ami most az Ady Endre Liceum, ahova mind a két gyermekem jár, úgyhogy ez kicsi köze van Váradhoz is. Tünde, Enikő? Hát nekem fiatalkorom egyik kedvenc regénye volt a Szabó Magdának az Abigélje, és hát abszolút szimpatikus, mikor látom a macskákat mellette. Mikor van időtök olvasni? Egyébként. Hát mindig egy picit. Lefekvés előtt. Hogy jól aludjál. Igen, körülbelül úgy, igen. Fél oldal. Igen. Pálma, nálatok mi a helyzet? Hát nekem 2 gyerekem van, most ilyen kis kamaszok, tehát 15 meg 13 évesek, és hát nálam is, férjem egyébként gyógyszerész szintén, tehát ő abszolút tisztában van vele, hogy most én mit csinálok éppen, és hogy mennyi elfoglaltsággal járnak a dolgok. Nyilván neki is nagyon sok munkája van, úgyhogy nekem igazából a szüleim segítettek nagyon sokat, amikor kicsik voltak a gyerekek. Ugye anyát mondtam, hogy gyógyszerész szintén, apa meg orvos, de már azért tudtak, tehát így félig nyugdíjba voltak, amikor ugye születtek a gyerekek, és nagyon sokat segítettek, meg anyósomék nagyon sokat segítettek nekünk, tehát abszolút támogatták, hogy már hát ugye gyesen voltam, de azért nagyon sokszor be kellett mennem az egyetemre, gyes alatt is, mert kevesen voltunk még akkor, és ezt Ildikó nagyon jól tudja, mert pont együtt szültük. Mindjárt gyesen voltunk a tanszéken. Ő a kisfiát, ugye a legkisebbet, Bálintot, én meg Zalánt, tehát egyszerre voltunk pont terhesek, és hát úgy hozta a sors, hogy nekünk be kellett menni oktatni, mert annyira kevesen voltunk még a karon, hogy... De szívesen tettük. És nagyon jó volt egy kicsit elszabadulni, kiszakadni, viszont nekem be volt osztva, hogy akkor egyik nap jön anyósom, másik nap anyukám, és akkor így tudtam én kiszakadni egy kicsit, és így oktatgattunk így gyes mellett is, úgyhogy abszolút támogattak. Talán a lányom nyitottabb, így mondjuk a kémiára. A fiam egy kicsit elzárkózik ezelőtt, tehát inkább a nyelvekkel akar foglalkozni, azt gondolom. Hát meglátjuk, majd ezt még nem látom, hogy ők merre fognak menni, de azért egy kicsit úgy reménykedem, hogy az egyik legalább viszi tovább ezt a vonalat. A fény teremtett, fény teremt fejet zsibbasztó végtelent. Ady Endre, éjimádó. Megtisztulás, életforrás, bizonyosság. A fehér akác ősidők óta segít nekünk tisztán látni a sötétben, és őrzi a nyugodt álmunk. Fákja a kézben, tető a fejünk fölött. Ha kell, hídként köt össze partokat, erősen és tisztán ível át a folyón. A feljegyzések szerint 1601-ben került először Európába, és Jean Robin által hamar a francia király kertészetének új díszévé vált a párizsi királyi gyógynövénykertben. Fája sokoldalúan felhasználható. Az amerikai függetlenségi háborúban fehér akácból építették a hadihajók fedélzetét. Tartósága miatt ma is jelentős szerepet kap az építőiparban, illetve a legkiválóbb tűzifa. Nem csupán szívós, hanem finom is. Nektárjából a legédesebb méz készül. Fehér fürtjei 10-15 cm hosszan lengedeznek az ágakon, és páratlan az illatuk. Erdeink legelterjedtebb fafaja kizárólag a meleg, napsütéses tájakat kedveli. A fagyra igen érzékeny. Leggyakoribb kísérője, kedves barátja a fák tövében ejtőző bodzacserje. És hogy mi emberek miért imádjuk töretlenül a fehér akácot? Mert mindig enyhíti a bajt. Fontos, hogy csak frissen nyíló virága gyűjtendő, mivel a növény többi része mérgező. A belőle készült tea köhögés csillapító, megfázás esetén azonnali segítség. Enyhe hashajtó hatása is van, és a gyomor bántalmait is elűzi. Gátolja a túlzott savképződést. Fekélyre is megbízható gyógyír.
Igazi tisztító teát lehet főzni belőle. A téli immunerősítő kúrák elengedhetetlen kelléke. Szia! Szia! Végre megérkeztem. Szia! Örülök, hogy Hogy telt a látlak. külföldi utatok? Nagyon jól sikerült. Jól sikerült? Nagyon Sikerült jól pihenjél sikerült. is? Nem, pihenni nem sikerült. Nem, és szabadságosabb voltatok még? Szabadságra majd megyek egyébként, majd július végén. Ugye volt itt hétfőn nálad Diana. Volt Diana, megbeszéltünk Na, és mindent, hogy megnéztük sikerült? a cikket, összekeverte az eredmény és a megbeszélés fejezetet, de azt megbeszéltük, hogy hogyan kell szétválasztani. Úgy látod, Úgyhogy hogy én azt sikerül gondolom, időben ezt sikerülni publikálni? fog, igen, Jó, sikerül. jó. Fel fogjuk Belenézek majd én tölteni is, a nézzük cikket. meg, hogy milyen helyzet. Megbeszéljük, hogy hogyan el fogom neked küldeni, először én fogom ellenőrizni, és akkor utána. Megmutatod itt a labort egy kicsit, hogy mit Megmutatom, dolgoztok? menjünk, igen. Tudod, ahol csináljuk a kenőcsöket, Jó, meg a jó. kapszulákat, Megnézem egy kicsit. ahol a gyógynövényeket feldolgozzuk. Tünde nálad pedig, ha jól tudom, a fiat szintén ilyen tudományos pályára lépett, nem Nekem ilyenre. csak egy kefiam van, itt mindenkinek nagyobb családja van, egy 25 éves fiam van, és igen, ő abszolút a tudomány irányába indult, és hát nagyon büszke vagyok rá, mert ő első éves PhD diák most Németországban, tehát fizikát tanul. De ő volt az, aki tényleg a laborban nőtt fel mellettem, tehát ő iskolából szegény, ott ebédelt a laboratóriumban, tehát itt nőtt fel egy kutató laborba. Hát ergo ilyen irányba is ment az élete, de tehát tényleg nagyon büszke vagyok rá. Magasabb szinten tanulja most már a fizikát is, tehát nem kémia, de egy hasonló tudományág. Egyrészt mutatunk neked valamit, mert még mi ilyen mérleget is használunk Ó, egyébként. ilyet még nem láttam. Úgyhogy nekem ez gyerekkori élményem egyébként, amikor a szüleim mértek ezzel, de még megmutatjuk a diákoknak, hogy hogyan lehet Ez mérni. igen, nálunk ilyen nincsen. Ez nagyon pontosan mér és nagyon jó mérleg. Milyen gyógynövényeket adtatok nekünk a gumicukor fejlesztéshez? Arra pontosan nem emlékszem, de az áfonyára emlékszem, hogy azt adtuk be, hogy íznek, És az azért biztos. nagyon gyönyörű a Azért színe a színe. gumicukornak. És végül cinket tettetek bele? Tettünk. C-vitamint? Tettünk mindenfélét, ez egy kiváló roboráló gumicukor. Íze? Még hát az ízén még kell javítanunk, van akinek nagyon édes, valakinek egyébként kevésbé édes, egy kicsit próbálunk rajta savanyítani, és akkor nagyon finom lesz. És tudod, hogy ezt fogjuk továbbfejleszteni, még különböző gyógyszerformákat fogunk egyébként fejleszteni. Ugyanezzel az összetétellel? Hát igyekszünk, igen, csak ugye ezek folyékony hatóanyagok, azokat megpróbáljuk liofilizálni, amit egyébként ti is csináltok, esetleg ebben tudtok szintén segíteni, illetve támogatni a mi munkánkat. Nálad hány gyerek van? Nálunk 3. Na hát akkor azt hiszem, hogy te is segítség nélkül azért nem nagyon tudtad volna ezt a karriert befutni, nem? Családtámogatása az nagyon-nagyon fontos. Ez biztos a biztos családi háttér, a férjem, a gyerekeim. És megszokták kicsi koruktól kezdve, hogy mind a ketten mindenfélét csinálunk. A példamutatás az nagyon fontos a szülők részéről. Nagyon sok ötletem van mindig, nem csak a tudományban, hanem a társadalmi felelősségvállalásban. És amit én látok, hogy ezt átvették a gyerekeim is, ugye a legnagyobb 27 éves, a 23 éves és 16 éves a legkisebb, és ők is mindenfélét csinálnak. Tehát nem csak az iskolában, a sportban, zenélésben, tudományban, mindenfélét. És szociálisan is érzékenyek egyébként. Azt gondolom, hogy nagyon, lehet, hogy ők is büszkék rám, de hogy én nagyon büszke vagyok a családomra, mert hogy nélkülük nem jutottam volna el idáig, az egészen biztos. A középső fiam lesz orvos,
egyébként. Tehát az Hát akkor egészségtudomány, ő teljes. orvos-egészségtudományban marad, a többiek nem. Nem ezt a tudományterületet választják, de az megmarad, hogy sokfélét és sokrétűen, sokszínűen csinálják. Igen. Nem monomániásan, csak egy Nem, valamivel nem, foglalkozunk. mert így nőttek föl, hogy ez természetes. Azért gondolkoztam abban, mert ugye az nagyobb, akkor több hatóanyagot is, tehát több növényi hatóanyagot lehetne beletenni. Ez kétségkívül így van. Mivel Igen, nagyobb? vagy kapszula, vagy pedig még szóba jön egyébként az ilyen tasakos ivóoldatnak a fejlesztése. Tényleg, az egy jó És még ötlet. ez. És akkor akár egy közös brandet is létrehozhatunk, ami szimbolizálja a mi közös együttműködésünket, a nagyváradi, illetve a Debreceni Egyetemi együttműködést. Mit gondolsz? Ez nagyon jó ötlet. És mi lehetne ez a közös brand? Na hát akkor itt ülök 3 professzorasszony, illetve egy remélt leendő professzorasszonya. Szeretnék egy kis meglepetéssel kedveskedni önöknek, nektek, hogyha már így a gyógynövényekkel foglalkoztunk és belecsempésztük itt a menüsorba. Egy kis házi készítésű gyógynövényes kekszet szeretnék egy nagyon kedves kis logóval ellátva, hogy fogadjátok szeretettel. De nagyon jó. De hát ezt szeretném, ha meg is kóstolnátok. Hát ebből De szép. egy kevés cukrot azért akad. Igen. De egyébként a gyógynövényre hegyeztük ki ezt az egészet. Csoda úgyhogy- szépen. Nagyon jó Köszönjük szépen. Köszönjük szépen, nagyon szép. Nagyon szép. Kóstoljuk meg? Igen. Szeretném. Professzoroknak, professzorasszonyoknak, prof. herba. Szerintem ez tökéletes, ez teli találat. Nagyon szép. És nagyon finom ráadásul. Igazi meglepetés volt így a végére, köszönjük szépen.